Újra van tanítás a Los Angeles-i iskolákban a tegnapi terrorriadó után. Egy külföldről küldött fenyegető e-mail miatt küldték haza a gyerekeket. Később aztán kiderült, hogy téves a riadó, a dzsihadista merényletek elmaradtak. New York közben hasonló fenyegetést kapott, a város vezetői szerint a Los Angeles-iek túlreagálták a fenyegetést. Evakuálták a kaliforniai Chapman Egyetem kampuszát, miután bejelentés érkezett egy állítólagos fegyveresről. A hatóságok egy 20-as éveiben járó férfit kerestek, de végül nem találtak semmi gyanúsat, így lefújták a kutatást. A diákok éppen vizsgáztak. Az egyetem nem messze van San Bernardinótól, ahol december elején egy iszlamista házaspár 14 embert mészárolt le. Nyilvánvalóan a vérengzés miatt vették komolyan a kaliforniai hatóságok a Los Angeles-i iskoláknak címzett fenyegetést is. Kedden több mint 1000 iskola maradt zárva a nyugati parti nagyvárosban, 640 000 általános és középiskolásnak kellett otthon maradnia. Mindenfajta elővigyázatossági intézkedést megteszünk, az előjárók és a rendőrök együtt megnéznek minden iskolát, a legkisebbet is, mondta a tankerület szuperintendánsa. A hatóságok szerint egy fenyegető e-mail érkezett egy iskola széki tagnak. Az állt benne, hogy több mint 100 dzsihadista pokolgépekkel, idegméreggel és automata fegyverekkel iskolákra készül támadni. A levél Németországon keresztül érkezett, de valószínűleg sokkal közelebb küldték el, mondta Los Angeles rendőrfőnöke. Végül kiderült, a terrorfenyegetés nem volt valós, így ma már kinyitott az összes iskola. A rendőrség azonban megerősített járőrözést tart Los Angelesben. Nem tudjuk, hogy bűncselekményről van-e szó, vagy arról, hogy valaki a városaink gyenge pontjait akarja kitapasztalni, de a gyerekek biztonsággal visszatérhetnek az iskolába, mondta a város polgármestere. New York hasonló fenyegető üzenetet kapott, de ott már kezdetben úgy gondolták, hogy hamis riasztásról van szó, ezért nem zártak be iskolákat.